Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt Ketten Főzünk. Sziasztok! Ezúttal egy régi időket idéző, amolyan nagymama féle süteményt mutatunk be nektek, a kapros túrós pitét. Tartsatok most is velünk! Először a tészta hozzávalóit mutatjuk. 50 dekagramm liszt, 12 dekagramm porcukor, egy sütőpor, 20 dekagramm teavaj, 3 evőkanálnyi tejföl, 2 tojás sárgája és egy csipet só. Az 50 dekagramm átcitált liszthez hozzáadjuk a sütőport, egy csipet sót, és összekeverjük. Belekockázzuk a hűtőből kivett hideg vajat. Ezután összedolgozzuk a vajat a liszttel, de nem gyúrunk, morzsolgatunk. Ha megkaptuk a morzsás állagot, hozzáadjuk a 12 deka porcukrot. Ha ezzel is összedolgoztuk, belehuppantjuk a 2 tojás sárgáját. A fehérjét félretesszük későbbre. Kap még 3 evőkanálnyi tejfölt, utána kezdhetjük is összedolgozni. Néhány perc után kezd is összeszedni magát a tészta, és ilyenkor már ne gyömöszöljük sokáig, mert a vaj a kezünk melegétől ellágyítja a tésztát, és ragacsos lesz. A deszkán még egy kicsit megszeretgetjük, átdolgozzuk, és majd be fog kerülni a hűtőbe, hogy könnyen kezelhető, nyújtható legyen. Mi rögtön ketté is vágjuk, és úgy tesszük el. Mutatjuk milyen belülről, hasonlít egy kicsit a linzerhez. Van, aki nem is tesz egyébként sütőport a pitébe, mi azért használunk, mert a tészta könnyebb és levegősebb lesz. No, tehát ahogy befolpakozzuk, mehet is a hűtőbe. Jöjjenek a töltelék hozzávalói. Túró, cukor, tejföl, búzadarab, 2 tojás és természetesen a kapor, a tepsibe pedig majd pici vaj és liszt. Az 50 dekagramm túrót áttörjük, hogy ne legyen darabos. Néhány perc után pedig ilyen lesz, szinte krémes. A 2 tojást szétválasztjuk, és közben elmondom, hogy a tésztához használt tojás megmaradt fehérjéjét, és ezt is fel fogjuk majd használni. A 2 tojás sárgáját alaposan kikeverjük a 12 dekagramm porcukorral és egy csomag vaníliás cukorral. Az áttört túróra rácsorgatjuk az édes, krémes tojás sárgáját. Ezután hozzáadunk 2 evőkanálnyi búzadarát, és úgy, mint a tésztához, 3 evőkanálnyi tejfölt. Ezután alaposan összedolgozzuk. Jöjjön a finom, illatos, friss kapor, mi egy csokorral használunk. Aprítjuk, és ezt is hozzákeverjük a töltelékünkhöz. Itt van a 4 félretett tojásfehérje, ebből ilyen kemény habot vertünk. A fehérjehabot hozzákeverjük a kapros túrótöltelékhez, de óvatosan, hogy ne törjük össze. A
tepsit kikenjük egy kevés vajjal, és lisztezzük is. Ez azért kell, hogy ne ragadjon bele a sütemény. Jöhet az első adag tészta, kicsit alá és fölé lisztezünk, és igyekszünk téglalap alakúra nyújtani. Azt érdemes szem előtt tartani, hogy ha a tésztát nem vagy nem eléggé hűtjük le, akkor a tészta lágy, ragacsos lesz, ha viszont túl sokáig van a hűtőben, akkor nyújtáskor repedni fog. Ha elértük a tepsi nagyságát, óvatosan belehelyezzük, és ilyenkor a felpöndörödő részt nyugodtan levághatjuk, vagy ha valahol hiány mutatkozna, nyugodtan oda nyomhatunk egy kis tésztát. Ezután megszurkáljuk villával. Jöhet a finom kapros túrókrém, amit óvatosan elegyengetünk a tésztán. Ha van, egy habkártyát is használhatunk, hogy szép sima legyen. A második adag tésztát ugyanúgy kinyújtjuk, és ráhelyezzük a töltelék tetejére. Ezt is megszurkáljuk a villával. 190 fokos sütőbe kerül be 40-45 percre. De ne járjatok úgy, mint mi, hogy elfelejtitek lekenni egy tojással, mi ezt felvételen kívül gyorsan pótoltuk. Így sütés után ilyen szép színe lett. Kihűlés után ilyen szépen lehet szeletelni. Most már csak egy kis porcukrot kíván. Mutatjuk villával, hogy milyen a tésztája, de mi magunk között csak jó ízűen beleharaptunk. Jó magam nem vagyok túlságosan édesszájú, de ez még nekem is nagyon csúszott. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!